שלום, אנחנו קוראים בכתבי רבש, כרך א', עמוד 265, כי יעקב בחר לו קרוא. ניתן לשאול שאלות באתר קבלה לעם, kab.co.il, שאלות נבחרות ישאלו במהלך השיעור. שוב, כתבי רבש, כרך א', עמוד 265, כי יעקב בחר לו קרוא. בזוהר תרומה, מפרש רבי חייא את הפסוק כי יעקב בחר לו קרוא. וזה לשונו, כי רבי חייא פתח כי יעקב בחר לו קרוא ישראל וסגולתו. כמה אהובים הם בני ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, שרצה בהם ורצה להתחבר בהם ולהתקשר עמהם ועשה אותם עם יחיד בעולם. שכתוב, ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. והם רצו בו ונתקשרו בו, זה שכתוב, כי יעקב בחר לו קרוא. וכתוב, כי חלק השם עמו, ונתן לשאר עמים שרים ומושלים עליהם, והוא לקח לחלקו את ישראל. ויש להבין במאמר הנ"ל של רבי חייא, א', שמתחיל לפרש כי יעקב בחר לו קרוא, שפירושו כי הקדוש ברוך הוא בחר ביעקב, כי אומר שרצה בהם ורצה להתחבר בהם ולהתקשר עמהם. ואחר כך הוא מפרש להפך ואומר, והם רצו בו ונתקשרו בו, זה שכתוב כי יעקב בחר לו קרוא. ב', מהו הפירוש שאומר ועשה אותם עם יחיד בעולם, שכתוב ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. הלא הם עם בתוך עין אומות העולם. אם כן, מהו הפירוש עם אחד, שמשמע שעשה שהם יהיו עם אחד. ג', במה שמפרש כי חלק השם עמו, שהכוונה היא שלשאר עמים נתן שרים ומושלים עליהם, והוא לקח לחלקו את ישראל. יש להבין זה, מהו שנתן לשאר עמים שרים ומושלים, מה שאין כן, עם ישראל לקח לחלקו. ידוע שיש שתי הנהגות. א', נקרא השגחה פרטית. ב', נקרא הנהגת שכר ועונש, והם בסתירה זה לזה. ואבי ומורי זצ"ל פירש שאין בידי אדם להשיג זה עם השכל החיצוני, אלא רק בזמן שהאדם הגיע לשלמותו במדרגתו הפנימית, אז הוא יכול להשיג את זה. ובסדר עבודת האדם הוא שניתנה לנו עבודת השם בהנהגת שכר ועונש. לכן אסור לו לאדם שיאמר, אני מחכה שהשם ייתן לנו רצון וחשק לעסוק בתורה ומצוות. ובזמן שירגיש שאני מרגיש הרגשה טובה, אז אקיים את התורה ומצוות. ואסור לומר, היות שאנחנו כחומר ביד היוצר, בידי הקדוש ברוך הוא. ומה מועילה ההתגברות שלנו לעבוד נגד דעתו של הגוף שלנו. ואומרים לנו שאל יסתכל האדם על הגוף שלו, מה שהוא דורש למלות את רצונו, אלא צריכים להרגיל ולשכנע את הגוף שילך לפי חוקי התורה, בין שהוא מסכים או לא. אלא אנו צריכים להאמין בשכר ועונש, שהכל תלוי לפי מעשינו, עד כמה שאנחנו מכניעים את הגוף שלנו ללכת לפי חוקי התורה. וחז"ל אמרו, לפום צערה אגרה. ובן הא אומר, לפום צערה אגרה. והוא זצ"ל אמר, שצריכים לקיים בית הנהגות הנ"ל באופן כזה. לפני המעשה, היינו בהכנה, שהוא הולך לקיים את התורה ומצוות, הוא צריך להאמין בהנהגת שכר ועונש. אז כל מה שתמצא בידך או בכוחך לעשות, עשה.
היינו שהכל תלוי בעבודת האדם. לפי כוח התגברותו בתורה ומצוות, בשיעור הזה הוא יקבל שכר. אבל אחר העשייה הוא צריך לומר שהוא מאמין בהשגחה פרטית. נמצא, היות שקשה לאדם לומר אחרי ריבוי כוחות שהשקיע ביגיעה רבה, ואיך הוא יכול לומר אחר כך על זה שהיא השגחה פרטית. נמצא שגם אחר כך הוא עובד בשכר ועונש. היינו שאם הוא ישתדל להאמין שזה הייתה השגחה פרטית, הוא מקבל שכר על זה. ואם לא יכול להאמין בהשגחה פרטית, נמצא שהוא מקבל עונש על זה שהוא לא רוצה להאמין בהשגחה פרטית. ומשום זה, היינו בזה שמאמין בהשגחה פרטית, ואין זה תלוי במעשה ידיו, אלא הקדוש ברוך הוא בחר להתקשר עמו, אז הוא צריך לתת שבח והודיה להשם בזה שבחר בו. וזה נוהג בכל בחינה ובחינה. היינו אפילו עשייה קטנה ברוחניות שזכה לעשות, הוא גם כן צריך להודות להשם בזה שנתן לו מחשבה ורצון לעשות את הדבר הזה. וכדאי להרגיל את עצמו בעבודה זו, טוב הוא בשעה שקם לפנות בוקר, בין שקם מעצמו או ששעון מעורר אותו, או שחברו מעוררו והוא קם, אז הוא צריך להאמין שהגם שהוא יתגבר על עצלותו וקם מהמיטה בהתאמצות רבה, התאמצות גדולה, הוא בוודאי מגיע לו לאדם תודה רבה ושכר גדול עבור עבודה רבה זו. מכל מקום הוא צריך להאמין שהשם נתן לו רצון להתגבר על כל המחשבות שהיה לו בעת קומו מהמיטה. ולפי זה יוצא להפך ממה שהאדם חושב. היינו שמגיע להקדוש ברוך הוא תודה עבור זה שנתן לו כוח ורצון להתגבר על כל מחשבותיו ורצונותיו. נמצא שמצד אחד הקדוש ברוך הוא בחר בו, נקרא השגחה פרטית, ומצד שני יעקב בחר בהשם, וזה עניין שכר ועונש. ואתה נבאר מה ששאלנו, מהי הכוונה בזה שאומר ועשה אותם עם יחיד בעולם. הלא בעולם יש עוד עין ומות, והכתוב אומר, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. הנה ידוע כי יחיד ורבים ברוחניות מתפרש זה בשינוי צורה ובהשתוות הצורה. כמו שכתוב, ויחן שם ישראל נגד ההר. הוא פירש רש"י כאיש אחד בלב אחד. לכן כתוב, ויחן, לשון יחיד. אבל שאר כל החניות בתרעומות ובמחלוקת, לכן כתוב שם, ויחנו, לשון רבים. ולפי זה יוצא שעניין יחיד הכוונה על השתוות הצורה. ובאמור יש לפרש שהשם עשה את עם ישראל אף על פי שהם רבים, היינו כשם שאין פרצופיהן דומות זו לזו, כך אין דעותיהן דומות זו לזו. ומכל מקום עשה אותם עם יחיד בעולם, שזהו חידוש גדול. זאת אומרת, אף על פי שהם עם, היינו רבים, ומכל מקום יש להם צורת יחיד, וזהו על ידי השתוות הצורה. כי אין שהיה במתן תורה, כך צריך להיות השלמות של עם ישראל, היינו להגיע לבחינת אחד. הוא מובא בספר מתן תורה, וזה לשונו, דעל כן מכנה אותם הכתוב בעת ההוא בלשון יחיד. כמו שכתוב, ויחן שם ישראל נגד ההר. ופרשו חז"ל כאיש אחד בלב אחד. מפני שכל יחיד ויחיד מהאומה סילק את עצמו לגמרי מאהבה עצמית, הוא נמצא שנתלכדו יחד כל היחידים שבאומה ונעשו ללב אחד ולאיש אחד. כי רק אז הוכשרו לקבלת התורה. הרי אנו רואים שהקדוש ברוך הוא
עשה שעם ישראל יגיעו לשלמותן, היינו שעל ידי שייתן להם הכוח להיות כולם בהשתוות הצורה, שהוא לעשות נחת רוח ליוצרו. כמו כן יש לבאר שאלה הג' ששאלנו, מה העניין שלשאר אומות נתן שרים ומושלים, והוא לקח לעצמו ישראל לחלקו. על דרך העבודה נבאר זה באדם אחד, היינו בגוף אחד. בזמן שהאדם מייחס כל מה שנעשה בעולם, שרק הקדוש ברוך הוא עושה ויעשה כל המעשים, הוא נבחן אז לחלקו של הקדוש ברוך הוא, כי אין רשות אחר בעולם. אז הוא נבחן לחלקו של הקדוש ברוך הוא. ובזמן שהוא לא מייחס את כל מה שמתרחש בעולם להקדוש ברוך הוא, אלא שאומר שזה שאר כוחות ואינם של קדושה, נמצא שהוא במצב של אומות העולם. היינו שיש ממונים ושרים, שזהו בזמן שנמצא במצב של שאר אומות העולם. שאלות? אין, הכל ברור. נו, אז אני אתחיל לשאול. ישנם שם שאלות? לא, יופי. אז השאלה היא פשוטה. הבורא ברא הטבע. למה אנחנו צריכים דווקא להתמודד נגד הטבע? האם זה נכון או לא נכון שאנחנו הולכים להיאבק נגדו, נגד הטבע? בבקשה, השאלה. האם זה לא טענה נכונה? צריכים להתקיים בהטבע שבורא ברא. נכון או לא? למה לא? משהו ברא רצון לקבל, משהו ברא ובונה בי כל מיני דחפים. כן, אני צריך לממש אותם. בכל מה שנתן לי שכל, רגש, כן, לממש את עצמי. גישה, אני חושב, נכונה. לא, כזאת קפיטליסטית, תחרותית. למה לא? זה נקרא לפי הטבע לעבוד. מה רע בזה? בבקשה. טוב, כאילו על פניו נכון, אבל לא נכון, כי הטבע זה כולל את כוח ההשפעה. מה אתה שוחק? מי השאלה? ככה, שימי תבואי. כוח השפעה הוא חלק מהטבע, ובמסגרת ההתפתחות שלנו, הגענו לשלב שבו אנחנו מגלים עומק ורוחב יותר גדול בטבע, ולומדים לעבוד עם המימד החדש הזה. פעם גרנו במערות, ולמדנו לבנות בניינים. זה לקח כמה אלפי שנים. הגיע הזמן מלחרב את הסביבה, ולהיות בסינה, נעבור להצמיח את הסביבה ולהיות באהבה. מרגיש כאילו אנחנו עובדים לפי החוקים שהוא נתן, אבל החוקים מסודרים ככה שאנחנו נתעלם מעליהם בסופו של דבר. שאחרי שנבין אותם, אנחנו נוכל לפתח איזה סוג של עצמאות לצד החוקים שהוא ברא. כן, על פניו זה כאילו מרגיש לממש את החוקים של הטבע, לחיות לפי הטבע, אבל כאילו יש בפנים עוד איזה משהו שמחייב אותך לצאת ולפעול מעל הטבע, כן. אם אתה נשאר בטבע, אז אתה לא ממש את מטרת הבריאה, זאת אומרת, כל עוד האדם לא יתעורר לו דחף לעלות מעל הטבע, נקודה שבלב, אז בוודאי שהוא יעשה מה שהטבע נותן לו ולא תהיה לו שום התנגדות, אבל ברגע שכבר יש התעוררות,
אז ההפך, כבר האדם לוקח את כל היצרים שקיבל בטבע שלו ועובד דווקא איתם כדי לעלות... Tehát a felébresztés során valóban az emelek a saját természetével kell dolgoznia, fölé kell emelkednie a természetének. A teremtő megteremtette a kapnakarás természetét. Nekünk szükségszerűen minden egyes alkalommal meg kell tennünk, amit csak tudunk. A dolognak a lényege, hogy a kapnakarás fejlődési során megtanultuk, ahogy hogy működik a rendszer, hogy ő kontrollál bennünket, és meg kell értenünk azt is, hogy hogyan tudjuk valóban egy nagyon széles és nagyon bölcs módon használni a rendszert, nem a megszerzés érdekében, mert az önrombolás, hanem az adakozás szándékával, tehát, hogy valóban képesek legyünk megszeretni, de az adakozás érdekében. Olvasnak tovább. Tehát itt a teremtő természetére van szó, tehát nekünk meg kell szereznünk a helyes hiányt oda, hogy megkapjuk a teremtőnek a természetét. Ő az, aki teljessé kell tennünk, így szerezzük meg a teremtőnek a természetét. Rav. Miért van egy ilyenfajta szándék? A teremtő megteremtett bennünket egy ilyen módon, ahogy ő megteremtett bennünket, és nekünk kutatni kell pontosan azt, hogy mi az, amit ő megteremtett bennünk, és amennyire pontosan lehetséges, hogy a mi természetünket megfelelő módon használjuk. Ennyi. Tehát miért nincsen ilyenfajta belső szándékunk önmagunktól? Miért kell ezt megszerezni? Titeket kérdezlek, workshopoljatok. Tehát mindenkinek alkalmazni kell azt, hatában van. Lehet, hogy éppen ellenkezőleg kell történni mindenkinek, tehát nekem meg kell tanulni egyetlen dolgot mindenkinek, hogy korrigálni kell azt, amit ő tett bennem, tehát nekem kell felismernem önmagamat kell megvalósítanom, a valódi énemet, mert ez az, amit ő létrehozott bennem, az én resimómat, pontosan így működteti. Nagyon-nagyon pontos és kiszámolt módon működik ez. És akkor mi történik ezután? Na rajta, beszéljetek erről, tehát workshop. A teremtő megteremtett egy természetet bennünk. Egy pillanat türelem, rögtön jövök, egy perc. ובגלל זה אנחנו גם לא יכולים להיות בזה, כי אי אפשר להתמלות ואי אפשר לממש את הדברים, כי אנחנו פשוט, כמו שחיים אמר, פשוט נשמיד אחד את השני. בעצם כולנו, לפני שהגענו פה, ניסינו לעשות את זה, ניסינו לממש את כל הרשימות שמתגלות מהטבע, פשוט גילינו כזאת ריקנות, שהאיסורים הביאו אותנו לחפש אולי דרך אחרת לממש אותם, אולי יש איזו צורה אחרת להשתמש בדבר הזה שהבורא נתן. יש כמה שמות לגישה הזאת של לממש את עצמי כמו שהבורא ברא אותי. קוראים לזה אליניזם, קוראים לזה קפיטליזם, קוראים לזה נאציזם. וכל צורות של לממש אותנו ללכת לפי... תהלית ויוק, תהלית נפי לפורמה יובון, az önmegvalósításnak, tehát a természet ellenében, mint mi hogy lettünk megteremtve, és ennek a legocsmányabb megnyilvánulása is megjelenek a Földön. Én azt gondolom, hogy mi használjuk a saját természetünket, hiszen a teremtő a kapnakarást teremtette meg, és mi azok vagyunk. Kapnakarás a kérdés, csak az, hogy hogyan tudjuk ezt a szándékot megfordítani, hogy másokért használjuk, vagy önmagunkért. A teremtő, amit megteremtett, azt használnunk kell, és kész. Tehát ez nem olyan, amiről eldönthetjük, hogy nem használjuk, és nem alkalmazunk. Ő a gonosz hallamot teremtette, annak érdekében, hogy... hogy valóban teljes mértékben képes vagyunk egymáshoz kapcsolódni, és a cél az egy minőség, hogy a másokért kezdünk el dolgozni és élni. Hogyha minden helyesen van elrendezve, akkor nem kérdés, hogy hogy akarunk kilépni a saját természetünkből. Tehát amikor valóban a szegény ember gazdag akar lenni, ez pont abban nyilvánul meg, hogy...
látja a gazdag embert, és ha a gazdag ember ellene rejtve, akkor ő nem érzékelne belőle semmit, és akkor egyáltalán nem irigyelné sem. Tehát ezért a vágyaknak kell fejlődni, és aktív partneré kell válnunk, és a rendszert így kell kormányozni. Rav. A teremtő egy kapnakarást teremtett, ami létezés a semmiből, és ilyen módon ő belenyomtatta önmagát a kapnakarás mélyébe, és ilyen módon a kapnakarás valóban egy ilyen alapanyaggá vált, ahol megkapja az ellentétes benyomást a teremtőtől, ugye? És... השלילית בכל התכונות, רצונות, מחשבות. אנחנו צריכים את השקע הזאת למעלות דווקא בתכונות הפוכות מהשליליות. Tehát kiesett a fordítás, csak mondom, azért előtt csöndbe. כן? אנחנו כאילו יוצקים אותו Most megjött a fordítás, tehát ez az, hogy mi elérjük a teremtőnek a formáját, mi megteremtette a kapnakarást egyfajta módon, igaz vagy nem igaz? Tehát van, aki nem érti ezt? Mindenki érti, oké? Akkor miért csinált ezt egy olyan módon, hogy egyszerűen szükségünk van az ő segítségére, mert nélküle képtelen vagyunk bármit is megtenni. Mi az, amire alapvetően szükségünk van? Tehát ha mi magunk vagyunk a kapnakarás, és akkor ezen belül felfedezünk 613 negatív vágyat, mert mondjuk olyasmire vágyunk, hogy mással foglalkozzunk, és minden egyes vágy valóban egy ellentétes módon korrekciára kell, hogy kerüljön, tehát el kell, hogy érjük az, hogy kitöltsük ezeket, hogy valóban miért van szükségünk a teremtő segítségre, hogy oda tudjunk kapcsolódni a teremtőhöz, tehát hogy valóban érezzük ezt a kapcsolatnak az erejét. Milyen fajta segítségre számolhatunk, amit meg kéne kapnunk az általános erőtől, amely segít nekünk invertálni a teljes gonosz bennünk, jóvá tenni. Tehát ez valami, ez bennünk valóban végrehajt egy kitöltést, ami ezen a kapcsolaton keresztül a kapnakaráson át megszorításra viszi ezt, a visszavert fényt, és érezni fogjuk a teremtőnek a lényegét. Mi más történik itt? Tehát a kérdés az, hogy miért kell ezt magam által megtenni? Milyen fajta segítség az, amit én a teremtőtől kell, hogy megkapjak? Mi az, amit nekem el kell érni ennek eredményeképpen? És mi a jelentése annak, hogy elérjük a helyes érzést, amit a teremtő próbál nekünk adni, segíteni. Tehát ez az egész rendszer, tehát amilyen értében meg akarok szerezni, tehát amikor elérjük a magasabb szinten, nyilvánvalóan az ő segítségével lehetséges. Tehát így tudjuk a kapcsolatra jutni a teremtővel egyáltalán. És így kell kapcsolatba kerülnünk a teremtővel. Ez csak is a csoport segítségével lehetséges. Annak érdekében elérjük a formaegyezést a teremtővel. Én nem tudom ezt önmagam által megtenni, mert én ellentétes velem, tehát nekem formaegyezésre kell jutnom vele. Ezért kell a csoport, mert a csoport az adaptor, az átvezetés. Tehát nélkül nem tudunk tenni semmit, tehát nekünk összetapadásra kell jutnunk, és ha így jutunk összetapadásra teremtővel, akkor el kell jutnunk az a ponthoz, ahol nincsen semmire vágyunk, csak arra, hogy magunk felé tudjuk emelkedni, és akarjuk érezni a természetnek ezt a hatalmas erő megváltozását. Tehát minden egyes állapotban, az úton nekünk szükségünk van a segítségre.
És ez az, ami valóban elvisz bennünket a Dvekutba, az összetapadásra. Tehát minden, ami most történik, az azt jelenti, hogy a kapnakarás, az kapnakarás marad. Tehát ilyen módon a teremtőtől, amit kapunk, az nyilvánvalóan egy kapcsolat vele, és nyilvánvalóan nekünk alá kell vetni magunkat az újfajta hozzáállásba. Tehát ezek valójában olyan minőségek, amelyekkel nem rendelkezünk egyébként, és állandóan növelni kell a minőségeket, a teremtő minőségek az irányába. Ez az, ami bennünket, hogy ezeket a minőségeket átalakítja, és lehetővé teszi, hogy a teremtő közöttünk lakozzon. Ez mutatja meg, hogy mennyire vagyunk fontosak. Én nem látom a helyes kapcsolót, amiben vetrok, vagy konnektor. Tehát ilyen módon kell a helyes formában kialakítani ezt, és én még nem is tudom, hogy minek kell történnie. Tehát nekem magamat a helyes környezetbe kell helyeznem. És a nagy kérdés, hogy hogyan formálom meg ezt a képet, és csak akkor, amikor ezt megteszem, akkor tudom megérteni, hogy mi történik pontosan, hogy hogyan. Ez a közösségnek a legnagyobb eleme. Ez a tánc, mondja, amit tesz képessé bennünket arra, hogy megszerezzük a teremtőnek a fejét, hogy miért ilyenfajta cselekedeteket hajt végre. Nekünk nincsen meg ezek a víziók felülről, tehát a teljes tervet mi nem nagyon érezzük. Tehát nekünk ugye nem tudunk a főépítésznek a fejével gondolkodnak, hogy ez a teremtő. Tehát az a tánc, ami történik, tehát hogy valóban eljussunk a kiegészítő abiotikban, az összes vágy, amit érzünk, az a teremtőtől követeli meg, az, hogy követeljük a változást. Mi a különbség a cselekedet előtti állapotban, a jutalom és a büntetés, hogy minden rajtam múlik, hogy én valóban alkalmazni akarom a jutalmat és a büntetést, tehát nincs más rajta kívül, és itt van szükségünk arra, hogy higgyünk a személyes gondviselésben. Ezt megelőzően nincsen ilyen gondviselés. Hogyan tudjuk ezt megtenni? Nyilvánvalóan nincs teremtő, hogyha én nem teszem meg, nekem kell tennem egy csomó dolgot. Majd a cselekedetek után a teremtő tesz mindent. Én nem is kell, hogy... És akkor, ha én megteszem ugyanazt, amit eddig, akkor ugyanazt az eredményt, amit eddig értem el. Tehát nyilvánvalóan szükségtelen kijelentenünk, hogy az, ami történik most, hát mi is történik itt pontosan? Tehát mi történik, mi a korrekciója annak, hogy én nem ugyanazt csinálom, amit eddig? Hogy jelenik meg ez a korrekció? Annyi az orlachem. Annyi rossz az a kese. Én segíteni fogok, mert ez nehéz. Mit tudok elérni a valóságérzékelésben? Tehát miért pontosan az történik, amikor én csak az én erőm segítségével tudom ezt elérni, és amikor érzem, hogy akkor ez a teremtő. Mi az, amit én elérek? Mi az, ami történik azáltal, hogy ez a teremtő? Tehát én elérem a végtelenséget. És hogy kapom meg azt a képet, ami helyes? Tehát itt egy új... Ugye tudnunk kell, hogy nincs más rajta kívül.
Tehát helyes mondom, mondtam, vagy mondtam egy hülyeséget, mondjatok róla valamit, mit gondoltok? Mert ezen keresztül lassan-lassan, ahogy én megteszek mindent, egyszer egy olyan módon történik, hogy egy 100% is megteszem, amit lehet, nincs teremtő, itt semmi nincs, csak én vagyok. Én megyek, és korrigálom a viszonyomat a közösséggel, a barátokkal, tehát gyakorlatilag így leszek sikeres, és így sikeres leszek. Mi az, amit el kell érnem? Nekem el kell kezdenem felfedezni, hogy nincs más rajta kívül. És mi az a legmagasabb pont, amit fedezéséhez, és fel fogom fedezni, hogy a teremtő valóban egy személyes gondviselést nyújt felém, és kiesett az internet. Ja, Istenem. Most jött vissza. Én attól félek, hogy összezavarla benneteket, és azt is, aki... Tehát látja, a humusz majd segíteni fog nektek. Tehát ez automatikusan történik, hogyha ezt elérem. Tehát az én érzékelésem, hogy nincs más rajta kívül, segít ebben. Tehát ennél több munka kell. Tehát még ha fel is tártok valamit, arra van szükségetek, hogy stabilizáljátok ezt, hogy hogyan kell ehhez viszonyulnotok. Tehát hogyan tudom a mások szeretetéhez eljutni? Ja, na ezt meglátjuk mindjárt. Na Benci, te mit szeretnél, hogy mondani? Tehát a siker a kapnakaráson keresztül jut el hozzánk, nem jut el másképp. Így van, tehát én erőfeszítést teszek és sikeres leszek. De mitől leszek sikeres? Tehát valószínűleg ez a... Tehát ez a pontos... Ezek, tehát a vágyon belül kell ezt megtalálnunk, fölé kell emelkednünk. A legfontosabb dolog nyilvánvalóan az, hogy még mielőtt az erőfeszítést megtenném, nyilván az erőfeszítés előtt nekem valóban a teremtőhöz kell kötnöm mindent, ami történik, tehát hogy ő csinálja. Lényegtelen mondja rá, hogy... Na de hogy lehet lényegtelen, hogy én a kapnakarásban tudok tenni, vagy nem? Hát én téged kérdezlek. Oké, de hát én nem tudom megkülönböztetni a kapnakarás sikerét és a sikert, amely a teremtőnek a sikere. Tehát, amely az ima alapján érkezik el hozzám. Hogy tudom én ezt megkülönböztetni? Most én voltam sikeres, vagy ő? Tehát, hogy kellene nekem még egy erő, vagy nem? Milyen kiegészítő erőd van? Na, nincs más erő, csak a teremtő, magyarabb. Tehát te szeret cselekedet, és várod a segítséget fölülről. Ezt ki akarod kényszeríteni? Oké, de nekem az első pillanattól úgy tűnik, hogy erőfeszítést kell tennem. Ugye? Oké, tehát hogyha én befejezem a saját cselekedetemet, és sikeres leszek ebben, akkor a kapnakarásból leszek sikeres, de én még boldog is vagyok, mert sikerült. Na de ez tekintető úgy, hogy klipa, nem? Hát mindeközben a klipa az a kapnakarásom nyilvánul meg az edényeim. Ha te ezt a teremtőhöz kötöd, de én nem tudom, hát hogy kapcsoljam ezt a teremtőhöz? Hogy tulajdonítsam a teremtőnek ezt? Az én érzékelésem, hogy tudom ezt megtenni? Tehát mi a lényeg itt? Mi az, amit ad ez neked? Tehát itt azt mondja, hogy a cselekedet előtt neked látni kell, hogyha nem magamért teszem, akkor kiteszi értem. Tehát kiteszi meg helyette, majd nem teszem meg magamért. Tehát éreznem kell a felső erőt, a teremtőnek a gondviselését magam felett, és nekem valóban ezt meg kell tennem, és minden rajta múlik, tehát nekem állandóan látni, hogy minden rajta múlik, én. És akkor én teszek valamit, és akkor eljutok egy bizonyos állapotba, ami azt jelenti, hogy nincs teremtő a cselekedetben egyáltalán még, ugye? Majd pedig eljutok oda, hogy látom, hogy abban az állapotban, amihez eljutok, és azt érzem, hogy minden a felső gondviselőstől jön.
És ezt az állapotot, ez ugye már előre létezik, ez az állapot, amit kérnem kell, az annyi, az erőfeszítésem alapján, én valóban fel akarom tárni ezt a pontot. Tehát milyen fajta dolog kell jutnom? Hát minden kizárólag azért működik, mert én dolgozom a valóságérzékelésem. Ez olyan mentális dolog? Hogy kell ezt elképzelni? Az értelmemben zajlik ez? A valóságérzékelés az egy érzelmi és intellektuális dolog egyszerre. Oké, akkor még egyszer kérdezem. Én valamit csinálok, ami sikeres. És örömmel tölt el, amit tettem. Köszönöm. Köszönöm, Uram, hogy segítettél nekem. Vagy... az igazság az, hogy amit én érzek, az az, hogy az a saját erőmből valósult meg. Tehát, hogy nem is gondolkodok azon, hogy ez ima hoz fel az eredményt. Neked nem kell a munka alatt csak úgy kérned, mert ez a forma, ami az teljesen más, tehát a kérésnek a formája teljesen más, vagy a cselekedet ébred. Tehát neked föl kell fedezned az egyediségét a teremtőnek ebben a munkában, hogy ő készített előtt mindent már előre. Tehát neked más kérdés kell fölbukanjon az agyadban. Hogy emelek mant? Ez valami más, hogy emelek imát. Ő azt mondja neked, hogy nem emelsz mantit, hanem egyszerűen mész, végrehajtod, azt mondja, a saját erődből telik, az kész. És akkor mondom, hogy oké, tehát akkor én, vagy nem, kimegyek dolgozni, mondjuk az üzembe, akkor ott nem kell a teremtő, úgy néz ki. De hogyha én a barátaimmal állok kapcsolatban, akkor itt akkor még több kapcsolatra lenne szükségem az Istentől. Tehát nekem éreznem kell a leválasztottságot annak érdekében, hogy felismerem a teremtő szükségességét a erősebb kapcsolat elérésére. Tehát nem lehet eltéveszteni, hogy szükséged van a gondviselésre, vagy nem. Tehát eljutok az ő egyediségéhez, a teremtő egyediségéhez, a saját cselekedeteim által, ami a kapcsolaton keresztül nyilvánul meg. Ez egy személyes gondviselés, és itt a kérdés, aminek a lényege így van. Oké, a barátokkal akkor hogy érezzük ezt, hogy vagyunk erre képesek? Hogy leszünk ehhez kompetensek, hogy ezt felismerjem? Hogyha mi mant emelünk, azaz erőfeszítéseket teszünk, hogy egymás között összekapcsolódjunk, akkor a helyes cselekedetben vagyunk, és képesek vagyunk a felső gondviselést is ilyen értelemben elbírálni, hogy szükségünk van, vagy nem. Benci? Nem értem azt, amit most mond. Hogy tudom én magam felől elvonni a felső gondviselést? Oké, tehát még egyszer a kérdés, mondjára. Az első kérdésével kapcsolatosan, mert az első kérdés, amit ön kérdezett, hogy miért tudjuk mi felismerni a minőségünket, a resumokat. Egoistán módon gondolod? Egy pillanat, hogy nem értem, hogy miért kell nekünk ebben a folyamatban bevonni a teremtőt. Tehát azt mondjuk, hogy van egy nagy fekete lyuk, ami az erőfeszítésünk és minden más ott köhömpölyök. De a lényeg az, hogy ne akarok magamnak jutalmat. Tehát több ezer év is eltelhet, ami össze-vissza zavar bennünket, az összes állapot hat rám, és akkor maradnak az összes koncepciók. De miért kell ez a teremtőt most belekeverni? Rav. Én nem értelek most téged, mondja. Én feltételezem, hogy van a világban egy erő, amely a teljes valóságot megteremtett. Ezt természetnek nevezhetjük, ezt az erőt. Tehát semmi más nincs ezen túlmenően. Tehát minden más dolog ennek az erőnek az eredménye. Ez megteremti a kapnakarást, és ez a kapnakarás, ez a természethez való kapcsolat, természetben a kapcsolat jelenti. Tehát nyilvánvalóan feltárul, hogy a természeti kapcsolatunk az törött, mi állandóan üresnek érezzük magunkat egyre jobban és jobban. Ez az erő, amely a kapnakarás megteremtette, és befolyásolja is, ez, és adakozik felé, ezt hívjuk teremtőnek, vagy természetnek.
אבל אתה רואה איך האנושות אנחנו מתבלבלים במשך אלפי שנים. Tehát nem tanulunk más, csak ezt. Oké, na de látjátok az emberiség, hogy ezzel szavarodott már több ezer év óta rak. Az a tény, hogy ti zavarodottak vagytok, ez is egy szándékos dolog, amely a felső erőtől jött. Miért ezen a módon történik? Vagy feltételezitek, hogy a felső erő... ...nek van olyan része az életednek, ami nincs az ő befolyása alatt? Mi kétféle pontról beszélünk itt. Én azt mondom, hogy van egy erő a világban, és ez az egyetlen erő, amely kontrollál mindent, az ő gondviselése működteti a világot, és ez az erő megteremti a szabadságot, vagy az üres területet, az ürességet, mint ha ez a megszólítás világ, amit ha valami eltűnt volna belőle, úgy érezzük, és ez az a hely, ahol a vágy üres. Van vágy, de üres. Valójában pedig tele van fénnyel, mert ez az erő nem azon a módon, ahogy mi eddig láttuk, hanem az, ahogy a vágy önmagában képes kitöltést kapni. Tehát mi történik utána? Ez a vágy elkezdi megérteni, felismerni a fénynek az erejét, és olyan akarni, mint ő. Azaz, mindenféle cseket tesz annak érdekében, hogy úgy érezze magát, mint a fény. Nem, hogy a fény kitölti, hanem az, ahogy ő a fény által ki tudja tölteni magát. Annak érdekében, hogy a fény teljes mértékben ki tudja tölteni, neki hasonló cseket kell végrehajtani önmagán, mint a fény. Ez tekinthető úgy, hogy hasonlóvá válik a fényhez, tehát a cselekedeteiben, és akkor az egyetlen erő, amely a fénynek az ereje, amely a vágyon belül működik, megnyilvánul, és akkor eljutunk egy olyan állapotba, ahol érezni tudjuk, hogy mi történik, és ha kitöltjük magunkat, akkor ezeken a cselekedeteken keresztül valóban az okokozat összefüggéseken keresztül értjük, hogy mi történik az ásványi növény és állati szintekben, ők nyilvánvalóan úgy fejlődnek, ahogy a saját fejlődési lépésük megteszi, viszonylag minden világos. Nyilván az utolsó lépésig a felső erő irányítja őket. Azonban mi a különleges eredményt akarunk elérni a saját vágyainkon, akkor szükségünk van arra, hogy pontosan tudjuk, hogy mi az az először, hogy mi az az eredmény, amit el akarunk élni, és azt, hogy ez a kapnakarás, amiről beszélünk, pontosan a munkája által, hogy ő kérdezik magát tölteni a fénnyel, úgy, ahogy a fény ezt előzőleg kitöltötte őt, most magát akarja kitölteni, ő akarja vezérelni, a fény ki tudja tölteni, ezt pedig meg kell szereznie egy függetlenséget, mindenek előtt mondjára, egy érzelmi és mentális állapotot, ahol a felismerés olyanná teszi őt, mint a fény, ennek a felismerése, és akkor elkezdi megszerezni a fejet, a gondolatot, amelynek a megszerzése után megérti, hogy ez már akkor ott volt, mielőtt még megteremtődött volna ő maga a kapnakarás, és a kapnakarás azáltal, hogy ezt a cselekedetet végrehajtja, és kitölti magát a fénnyel, úgy, ahogy ez a megszólítás előtt volt. Most a megszólítás után is végre tudja hajtani, de úgy, hogy először kiépít egy fejet, egy olyan részt, amiben önérzékelésben lehet. És mit adnak ezek hozzá az egészet? Kiépítenek egy állapotot, mind érzelmileg, mind értelmileg, ami a rostban zajlik, a fej állapotában, és akkor ő megérzi, hogy ő a teremtmény. Ezt éri el először. Ez tekinthető úgy, hogy elért a teremtőt, mert megérti a teljes különbséget a teremtőtől. Ez a dolognak a lényege, ez a teremtésnek a lényege. Na, akkor most kérdezd meg, amit akartál? Na, gondolkodj egy kicsit. Gersom? Én szeretnék arra folyamatra ráöltözni a kérdésemet, amiről itt szó van. Legalább megpróbálom. Tehát itt van egy bizonyos fajta cselekedet, amit a barátok érdekében teszek, de mégis én belül előfeszítéseket tegyek, mert egyébként eszem ágam is ezt megtenni. Tehát megteszek mindent, amire szükség van.
és itt alapvetően nekem a teremtőhöz kell kapcsolódnom mindeközben, tehát hogy tudjak rá gondolni, tudjak érte dolgozni, hogy megkapjam az erőt, és akkor egy még mélyebb valóságérzékes vagyok, ez az, amit elérhetek, azáltal, hogy a barátokkal kapcsolódok, kitöltöttem az ürességet valamilyen módon, ami pedig kizárólag csak a barátok által tölthető ki. Tehát mindenkinek megvan a saját üressége, de ezáltal megszerezhető a teremtőnek a lényege. A teremtő lényege pedig nem a kapnakarás, hanem nyilván messze fönn van a teremtett kapnakarásom. Tehát ez az, ahogy ez megvalósult, tehát megérezheted, hogy mi az Isten. Oké. De mi a teremtő lényege? Ez egy állapot? Ez a rosszban van, a keternek, a keter gondolatainak a lényegét kell megszerezni. Na de honnan tudom, hogy ez valódi, amikor megérzem ezeket? Ezt kérdezték egyébként az elején is. Ra, nem tudsz semmit. Neked el kell érni. Önmagadban megvalósítani, gyakorlatban. És akkor meg fogod látni, mi a dolognak a lényege, a kapnakarás. Még nem tudod, hogy működik, nem tudod a kitöltést, nem érted pontosan. És valóban az erővel való viszonyodat meg kell teremteni, amely a kapnakarást létrehozta. Ez a te kitöltésed. Ez az, ami végül meg kitölti a vágyat. Kérdések. Oké, ebben a folyamatban mikor van szükségem a teremtőre? Amikor te a barátokkal összekapcsolódsz, ezen belül, oké, tehát akkor nekem félre kell tenni először az egész a teremtővel kapcsolatosan, vagy amikor kutatom a kapcsolatot, akkor az egyetlen, aki valóban cselekvő, a teremtő. De mikor jön az a pont, hogy érzem, hogy szükségem van erre? Neked akkor van szükséged a teremtőre, mikor megpróbálsz a barátokkal összekapcsolódni, és elkezded felfedezni, hogy mennyire képtelen vagy erre, hogy valóban ebben a szándékban legyél egyáltalán nem vagy képes. És ahogy a barátok neked megadják az általános támogatás mindehhez, nyilvánvalóan ezzel a támogatással együtt sem vagy képes a teremtőnek címezni mindezt, hanem épp fordítva, tehát egyetlen dolgot kell tenned, meg kell értened, hogy mennyire nem vagy képes mindenre. Hogy jön ez mind létre, hogy nincs más okot, hogy a teremtőhöz fordulj. Tehát neked több ezer különböző okod kell a kapcsolatra, hogy megpróbáld elérni. De minden csak ne kelljen összekapcsolódnod a teremtővel, mert az, hogy ne kelljen a teremtőhöz kapcsolódnod, a barátokhoz kell kapcsolódnod, az, hogy viszont hozzá tud kapcsolódni, rá fogsz jönni, hogy a teremtőhöz kell kapcsolódnod. Tehát ilyen módon Izrael gyermekei felszínjögnek a munkát, hogy nem tudják megtenni egyedül, és akkor ez egy csoportmunka kell legyen. Mert az a lényege, hogy van egy pont, ameddig azt gondolt, hogy meg tud csinálni. Addig nem keresel a teremtőt. Ez el fog jönni. És közben rá fogsz jönni, hogy nem tud megcsinálni. Másik kérdés. Vagy akkor kérdezek én, magyaram. Na de mi az spites úton ez a végső eredmény? Mi az? Tehát hogyan jelik meg az eredmény a spites úton egyáltalán? Az előrehaladás, a spirituális úton, az nem a kapnakaráson keresztül mérhető, hiszen az tök üres, abban nincs fény. Tehát ez kizárólag abban mérhető, hogy mennyire vágysz, mekkora hiányod van ahhoz, hogy a teremtő szándékait megszerez. Amennyire én valóban akarom, hogy folyamatosan, nem tudom magyarabb. Nagyon nehéz itt szavakat találni. Tehát nekem kell egy szándék, ami a teremtő felé fordít engem, tehát hogy lehetsen érezni, hogy a lelkem törekszik erre, mivel ennek a mértéknek, ennek a szándéknak a mértékében tudjuk mérni igazán,
a belső vágyodásunkat, amely magyarra, amelyik edény érzi ezt a törekvést, neked nincs ennél többre szükség. Neked nem kell semmi más, mondjam, mint hogy valóban képes legyek mindent megtenni annak érdeké, hogy adakozzak a teremtőnek, és az én jutalmam valóban az kell, hogy legyen, hogy a teremtő felé törekedjek. Oké, mondjam, akkor most... Most nem tudom, mi fog történni, kérdezni fognak. Tehát folytatva az egyik kérdést, ön azt mondta, hogy a rost kell megszerezni. Mit jelent, Roy kérdez a zenész, tehát mit jelent ez az integráció, az összeolvadás, a teremtő megteremtett mindegyikünkbe, egy nagyon, és mindegyiket nagyon különleges módon teremtett meg, hogy tudunk ebből tovább lépni. A hit kell előtt, az egymásra foglalhatottság, az... Nekünk valóban az egységes rendszert kell tudnunk megragadni. És nyilván van ez a távolság, amit a teremtő teremtett köztünk, ez nem csak egy intenzitása a kapcsolat erejének, hanem a spiritualitásban nincsen mennyiségi mérés, csak minőségi. Tehát ezért az intenzitásnak az ereje, a kapcsolat intenzitásnak az ereje, az letisztázódik bennünk azáltal, hogy elérjük a kapcsolatot. A kapcsolat elérése az egy felső egységet jelent a teremtővel tulajdonképpen. Oké, de akkor ezen a cselekedeten belül nekünk, amit meg kell tennünk, miért fontos, hogy valóban össze legyek olvadva a másikkal? Tehát miért nem elegendő ez? Tehát, hogy valóban ez a cél felé fordítson bennünket. Miért van erre szükségünk? Hogyan maradt az kapcsolatban a teremtővel? Tehát nyilvánvalóan a rendszer adja meg ezt a műveletet. Tehát hogyan, ha egy edényed van, hogyha nem, hogy hozzákapcsolódott törődve az edénybe, érzékelni az ő minőségeit. Tehát neked magad minden, és minden vágyad azt kell szolgálni, hogy valóban a hiányjal szolgáld azt, hogy össze tud tapadni vele. De én értem, amit ön mond, csak nem értem, hogy... Brav. Hát hogy lehet szükség a teremtőnek? Nem értem, hogy miért nem értitek, mondja. Itt van a racon, a nagy vágy. Ez az általános rendszer, a rendszer, amely Adam Harishon. Az összes vágyok. Ugye ez egyetlen teremtett lény, ugye? Ez azért nagyon ravasz. Tehát nekem a rendszer felé kell fordulnom. Tehát ott vagyok én, az az én vágyam, amit nem tudom, miért ezt kaptam belőle. Fogalmam sincs. Az ott, ami kívül van, az az Ormakif, a körülbelül fény, az Enyszof fénye. Ugye? Ez az Enyszof fény, ez elhagyta a rendszert, nincs. Mégpedig azért, mert meg van szorítva, a cincumban. Tehát nekem ezt a rendszert újra úgy kell éreznem, hogy amikor én a barátaimmal összekapcsolódom, ott azok a kisebb gombócok. Tehát most berakta 3, 8, 10, mit tudom én, 9 és 10. Ugye 10 kis gombóc van először. Tehát én minden baráttal összekapcsolódok, hogy egyfajta hiányt szerezzek tőlük, és ez az, hogy nekem a teremtőhöz kell kapcsolódnom, hogy megkapjam az erőt, amire igazán szükségem van, és azt visszaadjam a teremtőtől kapott erőt a barátaimnak. Mert ha nem vagyok akkor rendszerhez kapcsolódva, velük tudok kapcsolódni, mondjuk. Hogyan kapcsolódnék én a teremtőhöz, hanem pedig, hogyha nem kapcsolódom hozzájuk. Hát ez világos, mondja Roy. De... Tehát mindenkinek megvan a maga egyedisége. Nyilvánvalóan a teremtő mindenki különleges a teremtett. Igen, de nekem kell minden sejtjéhez kapcsolódnom a rendszerhez. Neked kell, neki kell, a másnak, annak a negyediknek.
Oké, na de miért vagyunk ennyire különbözőek? Tehát különböző fajta kapcsolatban kell... Oké, hát különbözőek vagyunk, de egyé kell válnunk, magyarabb. Nincs más mód. Oké. Akkor másképp próbálom megkérdezni. Tehát egyfelől a rab megállította. Van 10 fír, aztán 10 fír, aztán 10 fíra. Aztán van a privát 10 fírád minden egyes helyen. Tehát ez a folyamat, amin keresztül ez működik, tehát itt nekem van egy érzés, amit az ember elveszne ebben. Így van, tehát elveszted önmagad, az egoista énedet elveszted, és kiépítesz egy valódi én, amely a rendszer. A teljes rendszert érzéket egy jutalomként. Oké, na de az... Na de akkor elveszti az egyediségét, az ember. Hogy ne tudod, dehogy is, ezt felfogod is. Hát ez, amit nem értek, hogy hogy marad ez meg. Itt van az alsó szint, ez vagy te mondjuk. Ez a felső. Aztán van a még felsőbb, ami a teremtő. Én megkapom tőletek a hiányt, ugye? Te vagytok a felső szintem, a csoport, a gubuca. Én felemel ezt a hiányt a teremtőhöz, ezt mannak hívjuk. És akkor a madból, amit visszakapok a manra, ezt átadom neked, és ezáltal mi valóban mindannyian össze leszünk kapcsolódva. Én, te és a teremtő, tehát mi mindannyian össze vagyunk kapcsolódva. Azaz, én képítem a kapcsolatot veled, te pedig ezáltal a te hiányodat adod nekem, és ezáltal összekapcsolod téged a teremtővel. Milyen a lényeg, mondja Rav? Én, nekem itt meg kell szereznem egy rost, egy fejet. Tehát nekem cselekedet kell végrehajtanom, és nyilván másokkal is kell dolgoznom, így kell megszereznem a rost. Miért? Mert ezzel a cselekedettel én hasonlálok a teremtőhöz. És ezzel mindenféle cselekedetek hozok létre, ahol az én fejem az ő fejévé válik, az barátom évje. Oké, na de az a rossz, amit megszerez, az meg ő megszerez, a két rossz az ugyanaz? Azért, mert az én kapnakarásomon dolgozom, a saját kapnakarásom kapcsolatán, te pedig a sajátodon. Oké, na de akkor végezetül hogy fogjuk megszerezni ugyanazt a teremtőt? Nem ugyanazt a teremtőt fogjuk megszerezni, magyarom. Nem is tudjuk összehasonlítani a teremtőnket egymással, mindenkinek más edénye lesz. De akkor hogy jutok el oda, hogy a kabbalisták, akik keresztül mentek a 125 szinteken, Ábrahámtól, Mózesen és a többeken keresztül, azért, mert ezek szintek, és a szinten kell... Itt szintek vannak, ez nem Ábrahám, ez egy szint, oké. Na de akkor elérem azt, amit mindenki elért, hogy működik mindez. Én te is láttad a mozit tegnap, én is láttam, mondjuk egy hónappal ezelőtt láttam ugyanazt a mozit, amit te. Ugyanabban a moziban voltunk, ugyanazt láttuk, igen. Ugyanazt a történetet láttuk, igen. De te azt fogtad fel, amit felfogtál, amit én felfogtam, én éreztem, amit éreztem, te érezted, amit te éreztél. Mindenki esetleg megfelelően. Ez világos a fizikai világban. De én most nem arra gondoltam, hanem a spirituális világban ez még személyesebb, még erőteljesebb. Tehát hogyan lehetek én ugyanabban, hogyha ez a... Akár ketten vagyunk, hogy jutunk oda, hogy egyek leszünk a végén. Nem, magyarabb. Ez az egység nem az, amire te gondolsz. Tehát úgy képzeld ezt el, hogy mint ahogy ez ebben a világban van. Semmi nem tűnik el, semmi. Senki nincs befoglaltatva ebbe, tehát nincs ilyen jellegű dolog. Tehát ezt mondjuk, de valójában mondjam, ezzel még prominensebbá válunk a rendszer felé. Elfárasztatok engem, mondjam, mit mondhatnék még nektek? Na, Bill, a cowboy fog kérdezni. Tehát, ami eszembe jut... Tehát a hit és a félelem, amiről beszélünk, ugye a kezdettől fogva a teremtő megmutatja a számunkra, úgy, hogy milyen csecsemőnek, hogy hogyan kell
játszani egy játéka, vagy egyáltalán két lábon menni. Ugyanezt teszi a Bore velünk. És akkor a teremtő ugyanezt teszi. Nyilvánvalóan itt van egy, az erőtnek egy megsokszorozott halmaza, ami dolgozik rajtunk. Tehát nem csak, hogy megmutatja nekünk ezt, hanem tehát nekünk a cselekedeteit mondhatja meg az első perctől kezdve, amelyikről szeretné, hogyha mi magunk is átvennénk ezt tőle. Tehát nem csak a saját tulajdonságát mutatja meg. Ha ez így van, mondja, ez mindig az. De nem hallom a kérdésedet. Én figyelek itt mindenkit, hallom, amit a srácok kérdeznek, és itt egy ilyen villanás volt a fejemben, hogy én nem vagyok teljesen biztos benne, hogy jól érzékel ezt, amiről beszéltek. Majd eljutunk, mondja, arra a zavarokon túlmenően is. Hamosan megyünk enni, mondja, és akkor ha most tovább fagadjuk, hogy más legyen a módon leromboljuk az étvágyunkat. Tehát itt meg kell vizsgálnunk mindent, tehát én nem értem pontosan, hogy mi az, ami összezavar bennünket. Tehát el kell kezdenünk ezt valamilyen módon. Tehát nyilván, amikor érzem a barátomnak a vágyát, akkor, akkor én egy rost építek ki, egy fejet. Természetesen, tehát én arra akarok várni, mint a teremtő. Én az alsóhoz fordulok, és tehát én vagyok a fej, ő a test. Oké, na de ez a, ennek a rossnak nincsen feje. Az ő rossának nincsen teste, már a teremtőnek. Én vagyok az őr, én vagyok a rossz, és ez évek Izraelnek ez a liros, tehát én vagyok az, aki a saját fejem tudok lenni. Elletében az emberekkel. És itt van valaki, aki a világ nemzeteihez tartozik, itt minden relatív. És ez a teremtő. Oké, de akkor van kicsit, tehát amikor kitöltjük a barátok vágyát, akkor én rosszá válok. Tehát ez a barátok oké, a barátok felé kell forduljon, de hogyan működik ez a teremtővel? Te a teremtővel működsz, mint partner. És azt mondod, oké, én segítek neked, te segítesz nekem, itt egy közös cselekedet jelenik meg. És akkor egy átmenet is megnyilvánul, tehát ti reprezentánsává váltok, a teremtő reprezentánsává. Oké, de egy ilyen egyszerű cselekedet végrehajtására hozza a rost. De nem tudsz, hogy kell ezt megtenni. Hát ezekkel imád emeled, nem ilyen egyszerű cselekedet ám, mint te gondolod. Neked tudnod kell, hogy hogy kell a teremtőhöz fordulnod. Tehát neked így kell ezt a mant felemelni. Tehát neked úgy kell végrehajtanod, hogy még nem tudod arról, nincs meg a rosod, nem tudod kiszámolni ezeket a cselekedeteket, hanem minden kérdéseket előre kell feltenned. Mit jelent az, hogy én megkapom a hiányt a barátoktól? Az, hogy beleolvasztod magad a barátba, és tudod, hogy ő mit akar. Egyikünknek sincs, egyikünknek sem mondja rab. Meg a képesség, hogy a teremtőhöz kapcsolódjon. Hogyha nem a többieken keresztül, tehát soha nem tudsz a teremtőhöz kapcsolódni. Érted, amit mondok? Tehát én nem vagyok képes oda kapcsolódni. Nekem kell valaki köztem és a teremtő között. Ez a dolog, ahogy ez működik.
Tehát senkinek nincs kapcsolata a teremtővel, a saját vágyán belül, csak is a mások vágyán keresztül. Racon, annyi benne auto? Kérdés, a vágy. Hát azt én építem, nem? Rab. Te stabilizálod a vágyat. A vágy önmagában létezik, te stabilizálod. Te formálod meg. Na, Áron, az amerikai. Egy alapvető kérdést szeretnék föltenni angolul. Mi az előnye abból, hogy megtanulom azt, hogy mi van a határvonalon túl, miközben én állandóan alatta vagyok ennek a határvonalnak. Tehát hogy, miért nem azt tanulom meg, hogy hogy tudok átmenni, miért arra tanulok, hogy mi van oda át? De miért a maximum túl dolgokról tanulok, és nem arra, hogy kell átmenni? כשאני עדיין לא עברתי את המחסום, אז איך אני עובר את זה? למה אנחנו לא לומדים רק... למה שתראה מה דלה זוהי ברולי? לצאת לרוחניות. למה לומדים איך זה ברוחניות? מה זה נותן? תעת, מי נמאס לנו כשאתם בית נשפית, אז מי אתה נורם כערו מי בנות? שם זה השורשים שלנו. תמיד עד איזה נקרינק. אנחנו על ידי זה מעוררים המאור המחזיר למוטב. Azért, mert a gyökerünket kell megérteni, és ezzel fölébeszik a reformáló fény. Ezt válaszolám leírja. Ezt a tíz fél a tanulmányában megmutatja. Az illusztrációra szeretnénk valamit kérdezni. Tehát van a man, meg a mad. Tehát hogyan... Rav, hogy mi a mad? Azt kérdezed? A mad az, amit én megszerzek felülről, minden mad. Tehát amit én felülről kapok, az a teremtő nagyszerűsége, valójában nem kapok én semmi más. És ez adja meg nekem a lehetőséget, hogy másokkal kapcsolatban tudjak dolgozni. Ez, hogy ez működik. A legalapvetőbb probléma az, hogy én hogy nem tudom összekapcsolni a madot meg a mant. Tehát még az imában is, mondja a srác. Tehát az, itt az edényről van szó, amivel nincs mit tennie a maddal, tehát ez egy általános befolyás, amiről nem tudjuk, hogy hogyan működik mindez a vágy és a célnak a kapcsolata. Nem, magyarok. Hogy egyetlen kapcsolattal, hogy lehet összekapcsolni a kettőt? Nem lehet egységet összekapcsolni, magyarok. Tehát lehet, hogy ma emelek egy mant, és lehet, hogy két hónapból kapok madot. Oké, na de akkor a rendszernek a válasz ideje az nem rajtunk múlik, mondja nyilván az, hogy milyen módon, milyen idővel, meg hogyan fog ez működni, ez nem rajtunk múlik, itt a rendszer működik ezen a módon. Tehát kérdés, tehát a törvény, van egy rendszere, vagy törvények a rendszernek, ami potenciálisan megadja a lehetőséget a választ. Tehát mondjuk én, nyilván most a rendszer elutasít még engem. Nekem mert nincs erőm még hozzá, ez nem helyes. Kérned kell, és akkor majd figyelned kell, hogy mit kapsz tőle. Nem azon kell gondolkodni, hogy a rendszer tud-e neked választ adni, eléred-e még, hogy kér tőle. Oké, de nekem azt kell mondani, az ima, az mindig egy óra, egy irányú. Az ima mindig egy irányú, ez igaz. De neked biztos, hogy választ kell kapnod, legfeljebb nem tudod, hogy megkaptad a választ. Vagy majd megtudod később. Tehát néha ezen a módon, néha azon a módon kapod ezt meg. Így, ha... Oké, na de akkor lehet, hogy rövidebb időt kapjuk választ? Nem. Tehát ez most irreleváns. Ez egy nagyon komplex dolog. Ez nem a kohach slatfila, davar kaze. Imani, akkor olyan, hogy itt haber...
Oké, na de hogy, honnan szedem? De hát én elgyengülök én az erőben, hogy képes legyek valóban a kapcsolatot dolgozni. Akkor mit kell tennem? Hát az, hogy meg mindenket abba kell adnod az a gondolkodás, hogy mit kapsz ezért. Tehát nyilvánvalóan te nem vagy a rendszernek a része. Tehát itt nekem kérni kell valamit. És látnak, hogy ez teljesül. Tehát én akarok mondjuk 1 millió sékelt a bankszámlára. Én kérek, fele van a mant, ezt megcsinálom. Összegyűjtöm a 10 barátomat is, ők is imádkoznak. Ugye, megnyílik a mindjárt a kör. Aztán jön a következő rap, aztán nem kapok semmit. Akkor mit tudok tenni? Akkor nem mondod azt nekem, hogy semmi nem létezik, nem létezik a teremtő. Hogy úgy tudom, fölgyűjtöd az időt, a teremtőt, hogy lehet megkapni, amit akarok. Tehát honnan tudhatom, hogy mit kéred ezek? Én kapok valamit, mondja, pontosan erről van itt szó, olyat, amit nem is vártam. Azért, mert én nem tudtam, hogy az igazi kérésem mire irányul, hogy a rendszerben mit várt ki. Hát pontosan ezt kérdezem, hogy a srác, mert az ima, amiről beszélünk, hogy mi a szívnek a kérés, ez az, amit a teremtő megterem. Hát azért, mert a teremtő neked tudni, mit akar érte adni. A kérés ez oké, de másfelől pedig nekünk fejlesztenünk kell ezt. Tehát hogyan tudom én fejleszteni ezt az imát, hogyan tudom én jobb fókuszába tenni úgy, hogy valóban mádot kapjak. Ez helytelen, nem jó? Azért, mert ez egoista formula, amit mondasz. Tehát én kérek, vagy a teremtő pedig megadja nekem az adakozásnak az erejét, hogy még jobban kívülről adja meg nekem, amire szükségem volt. Tehát ezen a fajta módon, ha így dolgozom, akkor a mad és a man, ezek a számítások, hogy mit kapok, nem kaptam, ezek irrelevánsak, nem kell ezzel foglalkozni. Ha én adakozni akarok, mondjára, akkor mit kell törődnöm azzal, hogy én mit fogok kapni, és hogyan? Nekem folyamatosan adakozni kell a többiek felé, amennyire csak lehetséges, az egész életemben. Kijön ebből valami? Nem tudom. Tehát nekem választ kell kapnom. Nem is tudom még, hogy hogyan. Hogy le tudom ezt, leállítsam csak ezért, mert nem értem még, hogy milyen választ fogok kapni. Hogyha én ezt jól csinálom, de hát ez nem így van, hát el van rejtve a teremtő. Tehát azért, mert nem kapok semmit, az nem azt jelenti, hogy nincs teremtő. És minél többet tudok megszerezni, az azt jelenti, hogy annál jobban el kell, hogy rejtsem magamat is. Mert állandóan egyre üresebbé kell válnom, minél több vágyam bukkan föl. Tehát annál több üres hely bukkan föl. Ken. Na. Продолжение вот того, что Юни говорил. Последний конгресс в Москве вы оценили как ну, успешный, удачный с точки зрения... Ну, вы оценили как удачный. Ну, Тергум. Тергум. Коритаж. Последний конгресс в Москве Рав оценил как успешный. Это конгресс Ахалон в Москве Рав циен кем уцлах. Вот применительно... Это что конгресс еще в Москве Рав Rav, ő sikeresnek ítélte az utolsó kongresszus. Az bevájék jásan, hogy talán bemet matratit, ki itzlachnu becem bemásu, másu szichek letovatenu. Tehát az erőfeszítéseink hogy lettek eredményesek? Mi azért, mert a kapcsolatnak az erejét éreztünk egymás között, éreztük az egoista edényeinkben ezt, tehát végső soron ez a kapcsolatnak az ereje volt, és a kapcsolatnak ez az ereje, ez valóban egy illuminációt adott nekünk, egy általános ragyogást, és ezt éreztük. És ez már közel is van hozzánk, tehát ez beburkolt bennünket, körülvett bennünket a körülő fényet, és akkor az a mi csoportunk volt gyakorlatilag, tehát nekünk nyilván dolgoznunk kell, hogy ezt mind alkalmazásra tudjuk vinni, hogy teljesen tudjuk tenni, belső erőként tudjuk megélni. Most pedig egy nagyon fontos szint az, amikor a körülbelül erőkből belső erőket kell képíteni, az a szűrőkre van szükségünk, és visszavert fényre, ez az elutasítás felett föl kell emelkednünk, és növelni kell a fontosságot.
hogy egyetlen dolgot akarunk, érezni kell az, hogy idegen edényeket kell hozzákapcsolni a sajátjainkhoz, idegen edényekben kell érni a sikert, és itt nagyon sok állapotkülönbség van, ami keresztül kell mennünk. Azonban nekem olyan előnyökkel kell dolgoznom, hogy kívül van rajta, tehát másokkal kell integrálódnom, és így kell mindenkinek tennie, és akkor, amit elérünk, az a felső fény, az a Aurelion, és akkor ez megadja az embernek a lehetőséget, hogy ne önmagára gondoljon, hanem kilépjen önmagából, és hogy elfogadja a kitöltésre való sóvárgást úgy, hogy a többiektől kapja ezt meg, és csak ez a sóvárgás marad a vágy a teremtőre, de ezt a barátokon keresztül kell megérni. Ez, ami ki fog engem tölteni az új dologban, és egy több részlet fog feltárulni. Ez az, amit nekünk meg kell erősíteni, éreznünk kell, fel kell fedezni a közeledő kongresszussal kapcsolatosan. De hát ezek az érzékelések, amik keresztül jöttek, ez arra emlékeztet engem. Tehát milyen fajta kapcsolatú pont az, amiről beszélünk? Tehát mi az, ami megengedi nekünk, hogy ezt elérjük? Én ezt nem tudom. De hát az nyilván az, hogy emlékeztek erre az erőre, azon túl, mert nincs más eszközöt, amit ott megértetek. Ez az állapot, amit ön ábrázol, a felső fény, hogy kitölt, befolyásol engem, összetapadás vagyok a barátaimmal. Hol van az a dolog, amikor kimondom azt, hogy ha én nem teszem meg, ki teszi meg, értem? Nem érdemes erről többet beszélni. Tehát ne beszéljünk olyan dolgokról, ami messze a maximum fölött van. Ebben Áronnak igaza volt. Mert összezavar benneteket, egy olyan dologról beszélünk, amit nem értek el. Van még néhány percünk. Olvassunk a bölcsek gyümölcséből. Tehát mi most a hatos levelét olvassuk Bála Szulámnak. Még egyszer ezt a kabala.info-ról le lehet tölteni, hatos levél Bála Szulámtól. Igen. Na, Sáj, olvas. Tehát Bála Szulám írásaiból hatos levél az én lelki társaimnak lángoljon a gyertyai örökké. Két levelet írtam már, de nem volt időm elküldeni nektek. Valójában én szeretnék látni benneteket, még mielőtt elhagynám Avnak a 25. napján a város, és nyilvánvalóan szeretném az édességet érezni a kapcsolatomnak. Írva van, hogy ő lerombolja azokat, akik hazudnak, és akik félrevezetik önmagukat. Ez egy allegória. A király, van egy allegória a királyról, aki a királyságot próbálja megtartani a fiának. Megmutatja az országot, az ellenségeit és a barátait. A király mindenféle rejtett kincset is ad neki, ami csodálatos erővel fogja felruházni. Amikor ezeket mind megmutatja az ellenségeinek, azok azon leborulnak előtte. A királynak a fia pedig nagyon sok országot meghódít. Sikeres lesz egyre több javat szerezve magának. Ugyanakkor viszont a király meghagyja a fiának, hogy most menjen el a torony, és rejtse el magát. De hát át kell venned majd a helyemet, és ezért tanul meg a világ összes bölcsességét, ami csak lehetséges. És itt van egy ernyő, amelyet idáig el volt rejtve a királynak az összes kincse mögé,
Tehát se egyetlen ellenség sem, vagy károkozó nem volt képes belépni ide, és senki nem is képes ezt a szűrőt megragadni. A király fogja a kardot, és megmutatja a fiának, és a király pedig fölment a toronyba, és elrejtette magát. Bocsánat, nem a fiú rejtette magát, hanem a fiú, az apa. A király fia nem tudta, hogy a kard és a szűrő összekapcsolódik, és mivel nem vette figyelembe ezt a szűrőt egyáltalán, ezért nem is látta, hogy a karddal lehet a szűrőt megerősíteni, és amikor egy hír söpört végig az országon, hogy hogy a király fiú félrelökte a kardot és a szűrőt, és azonnal az ellenségei ráruhantak az országra, és le is győzték az országot. Őt és az összes miniszterét. És akkor az ellenségei börtönbe vetették őt, és minden egyes alkalommal megverték a fiút, és megalázták. Azonban a fiú rádöbbent, hogy az apja valóban annak eredményeképpen, hogy egy kardot és egy szűrőt adott neki, ezért meg kellett, hogy értse, hogy milyen bölcsességet akart odaadni az apja neki, és ezzel a taktikával csinált egy új kardot, ami az elsőhöz hasonló volt, és kiépítette a szűrőt, ami az első szűrőhöz hasonló volt, amit az apja hagyott rá, és a kézzel és a munkájával elkezdte újra érzékelni az apját, aki azt mondta, hogy büszke vagyok rád, ahogy csak egy büszke apa büszke lett a fiára. De miért hívta őt az apját? Hiszen az ellenségei valóban teljes egészében uralták az országot, és minél jobban megverték őt, annál jobban túl tudott lépni rajtuk annak érdekében, hogy túl tudjon lépni a saját apján. És nem kell félnem semmitől, ki az, aki megmer velem vívni, és ki az, aki elmeri venni a kardot és a pajzsot a kezemben, ami a szűrő. És minél jobban ellenkezett, annál jobban bántották őt, és akkor kiesett a kezéből, és az vér folyt az arcába. De mindaz, hogy megpróbálták a büszkeséget megtörni, mint egy hős ellenállt, és azt mutatta az apjának, hogy ő már nem fél semmitől. Ez pedig olyan, mintha a porral hozta volna egyensúlyba mindent, amit elvettek tőle. Ez az, amiről a szöveg szól, hogy le kell rombolni azokat, akik hazudnak. Azok, akik valóban, akik az emberi arca előtt fölveszik a majom arcát, és elvesztik azt a kardnak az erejét, amit a teremtő adott a kezükbe, sőt, akik valóban a teremtő munkáját nem akarják elvégezni, és erről van mondva, hogy az Úr az embert egészen addig emeli, amíg az ember képes nem lesz, a fájdalmat addig emeli, amíg az ember nem lesz maga képes szűrőt és pajzsot és kardot csinálni, és az, aki valóban valótlanságot mutat föl, mert úgy érzi, hogy félelem nélkül megvan az erejehez, az mindenféle taktika mellett a teremtő lerombolja. Azonban az összes szentség a szent nevekből árad. Isten, azaz én igazságom, aki minden szervemben és inamban bent lakozik, és akkor az igazság és szentség helyével válhat a testemben, az az abszolút tudás, amely minden gondolatommal igazolja a teremtőt, és nem engedi, hogy a világ legyőzze az embert, még ha az ember nem is tud egy jó lépést tenni a saját ereje által, és bár mindenki hisz ebben, tehát ismert, hogy annak érdekében, hogy a szívvel tudja az ember gondolkodni, ez alapvető, ez olyan, mint az első koncepció, amikor valóban tiszta szívvel kell a teremtőhöz közelebb kerülni, és minden egyszerű és elfogadott dolgot a szívvel kell vágyni.
És ez a jelentése annak, hogy neked ezt kell, őket kell kutatni, hogy a te Istened, az megmutass, hogy hol találtod meg. És ez a jelentése annak az áldásnak is, hogy ő jó és jó cselekvő. Mert aki jó cselekvő másokkal, az annak valódi elérése van, és eléri a jót. És ezért van mondva, hogy ő jó. Ez a név, ez egyszerűen elérhető bármely embernek, és ezt nyilván az én kegyelmes Istenemnek is nevezhetem, de mivel viszonylag egyszerű elfogadni ezt, ezért az egyénnek nem marad, ezt nem értettem, bocsánat, ezért a számítatlanított munka a Tóra megtartása alapján, ez akkor fog feltárulni, hogyha valóban én minden módon szolgálom a Teremtőt, a szent neveken keresztül, megpróbálom Istentől megszerezni a saját megigazolásomat, és bármi is történjen velem, a legkisebb mértése megedem, hogy legyőzöm, mert ez a jelentés annak, hogy ő jó cselekvő. Azaz, lehet, hogy nekem jónak tűnik, hanem nekem csak a másokkal kell jót tennem, ezért a két dolog egyszerre a legjobb, hogyha én hiszek a Teremtő jóságában, és én jót teszek a többiekkel, és ez a legfontosabb lényeg, hogy ez, ami összekapcsol a Teremtővel, és nem kell másra fókuszálni, mint ő, és ez jelenti azt, hogy az Úr és az ő neve egy, amely az egységben érhető el. Hát ez nagyon magas szinten van. Van valami a csoportoktól? Miért nem éröztek ti őket fel, a külföldi csoportokat? Nem kérdeztek. Hát nem nagyon van kérdés ma. Miért? Mert nem dolgoztok velük. Én látom a csoportokat, óriási csoport, sokan vannak. Együtt vannak velünk, szép csoport, Moszkva. Látod az erőt bennük, akkor miért nem hagyod, hogy kérdezzenek? Tehát itt van Európa, Vilnius, előtte ott voltam, most valami kiesett. Nürnberg. Nürnberg, ugye, ami egy szép új, meg Kölnben is új központjuk lett. Miért nem kérdeznek ezek az emberek? Azért, mert nem ébresztek fel őket. De hogyan ébresztem fel őket, hogy kérdezzenek? Hát küldjetek ti kérdéseket neki. Tőlem. Meg nyomogassátok őket, hogy küldjenek kérdéseket. Hajtsátok őket, magyarok. Hát a nagy csoportokban több egyén nem van, akinek ezt ki kéne kényszeríteni. Nekünk van kérdésünk. Látod, neked van kérdésed. Nem teszed meg a dolgot költük. Nem kapsz kérdéseket, neked meg van kérdésed. Mert én látom, hogy a komputer mindig le van zárva, nyilván van. Neked nem fontos, hogy a többiektől kapjál munkát? Kérdés, bocsánat. Igor Nürnbergből kérdezi, hogy mi a kard a spites munkában. Van a pajzs és a kard, és a szűrő. Ugye nyilvánvalóan a pajzs az a szűrő, és a visszavert fény. A visszavert fény a kard. Tehát ahhoz, hogy a hopma fénye, ez ugye a pajzs, az a haszadim, a kard pedig a hopma ellenében való erő. Tehát a visszavert fény, mennyit tudtál visszaverni? Van egy kérdés az előző cikkel kapcsolatosan, amely Karmielből érkezett, hogyan tudjuk mi felismerni, hogyan tudom én a valódi hiányt felismerni, ami bennem történik? Tehát mi az, ami teszel a barátodért, ez a válasz? Tehát ő vegye részt az úton. Tehát ugyanazt a célt akarja, mint te. Oké. Tehát én egyetértek önnel, hogy a srác Ravna. Oké. Akkor ez nem kérdés. Na? Sajnálatok, Gire, jó, mi is?
בבקשה. היום בבוקר אמרת... כן, זה כבר מתנועה פפלדות, לא ראיתו. כמו שהיינו ביום ראשון הקודם, באווירה חמה, טובה, כמו בכנס. איזה נגע, לנו אסמונטו, עוד נקו... עוד מלאג, עוד מוספירת יקיפית, אני... עוד מנת קונגרס שלנו לנק, איזה נהיית ויגן. Meg kell próbálni tók, ugyanazt az érzést megszerezni, mint a kongresszuson lennék. A kongresszuson mi valóban éreznünk kell, úgy, hogy ezt a kongresszuson történt, egy speciális atmoszférát, speciális melegséget. Bent tudunk maradni ebben az atmoszférában mindig, vagy nem? Ez egy nagy kérdés. Oké, tehát a kérdés az, hogy Moszkvában itt egy különleges feltételrendszer van. Most ünnep van, tehát a barátok és Izraelből mindenki most különleges módon próbál kapcsolni. Ez a helyzet nyilván az úton akkor jelent meg, hogyha ti magatok felvihetek ezt. Ez nem lett probléma. De mi így az, hogy mi vonjuk magunkra ezt? Azért, mert ez létezik a spiritualitásban. Mi a probléma? A spiritualitásban minden létezik. Bármilyen állapotban is legyél, neked ezt kell magadra vonni. Tehát mondjuk én Ábrahámmal szeretnék, vagy Mózessel egy helyen lenni, vagy Rabbi Shimon tanítványa, vagy az állapotban szeretnék kerülni, vagy ahogy Rabbi Hia működött, tehát hogy valóban hogy fölé kell emelkedünk mindennek, és így tovább. Miért ne? Tehát minden létezik, nincs előbb vagy utóbb a spiritualitásban, nincs idő a spiritualitásban, minden állapot egyszerre van jelen. Tehát én nekem ebbe a helyzetbe kell raknom, és ennyi. Minden csak rajtam múlik. Tehát ilyen módon... Tehát... Tehát ez nem kérdés, hogy ezt hogy lehet felébreszteni, föl lehet. Így van, tehát nyilván van a tízes kölök, a vérsivátárműnek, ez mindenre szolgál. בסדר גמור. טוב. יש כאלה שיריות שנמצאות כאן, נשארות? או כולם בביתים? גם כאן נשארים, גם בבתים, חלק בימים אחרים. תראה, אפשר עוד לשאול? כן. תראה, אז מי נקי יתמרות, ויהיה אוטוני שאולי נצפגיה כזה מבלי קצ'נלי? זה יכול להיות עבודה פרטית, כן. אוקיי, תראה, איזה סמי יש מונקות הורתני? לך, תראה, איזה סמי יש מונקות, איגם? Akkor mi van a barátok között? Tehát a barátok között valóban nagyon egyszerű és vágyott dolog, ezt meg tudjátok tenni. Tehát nyilvánvalóan אנחנו רוצים דומה לאותו מצב, להחזיק מצב ה... Tehát nyilvánvalóan אסור לנו לחזור לאותו מצב, לחשוב על מה שהיה. זה כבר פג, פ, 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 הוא כבר פגוע. Tehát nekünk vissza kell tennünk abba az állapotba, amiben voltunk. Tehát nyilvánvalóan pontosan tudnunk, hogy mit akarunk. Van meg Samátéban van leírva ez magyarra, tehát... Tehát, kicsit ugrál az internet, arra, hogy most éppen alig hallom. Tehát meg kell próbálni ugyanafelé haladni. Tehát együtt érezni fogjuk, hogy mennyien vagyunk képesek összekapcsolódni, hogyan tud bennünket kitölteni a fény, hogyan tud bennünket irányozni, hogyan tud bennünket felmelegíteni, hogy egyre jobban ebben tudjunk élni, hogy ilyenfajta állapotban, ilyenfajta kitöltéssel minden alkalommal. Azonban most ellenőriznünk kell, hogy mi az, amit teszünk, vagy mi sóvárunk egy kitöltésre, amely kényelmesebbé teszi az életünket, és akkor megpróbáljuk megérteni ezt az egoista előnyöket mindenből, vagy pedig megpróbáljuk azt a helyzetet megragadni annak érdekében, hogy még följebb tudjunk emelkedni az akadásba. Tehát itt több számítás van, amit el kell végezni, de mindeközben Lolisvában vagyunk, akkor még nem a teremtőért cselekszünk. A Samátiban van egy cikk,
Tehát miután az ember látja, hogy a Tórában mi van leírva, és ez emlékezni kell erre, ahogy mi lép be az ember fejébe, nyilvánvalóan ezért, amikor mi a könyveket keressük, akkor a fényt úgy tudjuk ki megszerezni a könyvekből, amit már megértettünk előtte. Ez egy új erő, amit a könyvből szerzünk meg, ha már előtte végigmentünk. És ezzel befejezzük, mondja rá.